Pár szót meséljek a magyarországi helyzetről, meg egy pár szót magamról is, hogyha megengedik. Én 2,5 hónapja vagyok itt, akkor csináltuk meg az Aliyát feleségemmel együtt, pont be Yom Ha'atzmaut, azaz pontosan április 15-én jöttünk ki, és jelenleg egy Merkaszlitában lakunk, tanulunk az Ulpánon, és kezdjük megismerni ezt a gyönyörű szép országot, a kultúrát, és hát szeretnénk mostantól fogva itt dolgozni és élni. Magyarországon sajnos lehetetlenné vált a helyzetünk. Ez, hogyha úgy tetszik, akkor az én hibám is volt, mert mint demokrata és mint ügyvéd megpróbáltam tenni, hát mondjuk úgy, hogy azok ellen, a felháborító dolgok ellen, amelyek sorba történnek sajnos Magyarországon. Én 2008-ban kezdtem el ezt a harcot, akkor több civil szervezet megkeresett, és felkértek, hogy a Magyar Gárda megszüntetését célzó perben vállaljam el a jogi képviseletet. Ez a Magyar Gárda, ez egy szélsőjobbos szervezet. Azt gondolom, hogy talán úgy is mondhatnánk, hogy ez egy neonáci, vagy egy ilyen új nyilas szervezet. Ez a Jobbik nevű pártnak a rohamcsapata. Nagyjából olyan a ruhájuk, amilyen a nyilasoknak volt 44-ben. Azoknak a nyilasoknak, akik nekem is, és sokunknak megölték a rokonait. Nekem a dédszüleimet lőtték a Dunába 44 telén. És hát a mai magyar politika létrehozta ezt a szervezetet, ezt a Magyar Gárda nevű szervezetet, amit pedig magyarként kikérek magamnak, hogy egy ilyen szervezetnek egyáltalán magyar neve legyen. Mert ez minden, csak nem Magyar Gárda, ez egy fasiszta gárda. 2008-ban vállaltam, hogy részt veszek ebben a perben. Napokig tartott a tárgyalás, és sikeresen be is tiltotta a bíróság. Tehát meg lett szüntetve ez a szervezet, azaz jogilag már nem működhetnének Magyarországon. De sajnos a magyar rendőrség, a magyar hatóságok bizony nem hajtották végre ezt a bírósági döntést, és ez a Magyar Gárda nevű nyilas szervezet a mai napig is működik. Felvonulásokat rendez, falvak ellen terror támadást szervez, amiért mondjuk sok a cigány. Provokatív rendezvényeket rendeznek zsinagógák előtt. Próbáltak olyan rendezvényt, amikor a úgynevezett életmenete vonult Budapesten. Gondolom ezt mindannyian tudjuk, hogy melyik rendezvény. Ez gyakorlatilag ezen a napon ők szerveztek, az egyik szervezetük, ilyen új nyilas motorosok szerveztek egy agygázt rendezvényt, ami nyilvánvaló, hogy mire célzás, ugye a gázkamrákra az agygáz rendezvényt, ezt az életmenete napján bejelenteni és megpróbálni megszervezni, ez egy gyalázat. Gyakorlatilag Magyarországon megszületett ez a bírósági döntés, amely betiltotta ezt a szervezetet, de ez a szervezet a mai napig működik. Ma már több tízezer tagja van, akik, ahogy mondtam, katonai jellegű, a nyilasokére nagyon hasonló ruházatban vonulnak fel, és hát nagyon komoly fenyegetéseket juttatnak el, többek között nekem több száz fenyegetést juttattak el, amiért részt vettem ebben a perben. Volt úgy, hogy gyakorlatilag az irodámnak az ajtajára festették fel a Magen Davidot, és kiírták, hogy meg fogsz halni, te mocskos zsidó. Tehát ezek így működnek. És a szomorú az, hogy a mai napig működhetnek Magyarországon. Ez az egyik ilyen szélsőjobbos szervezet, a másik a Jobbik. A Jobbik egy parlamenti párt Magyarországon, ez pedig ma már olyan 15-20%-on van, ez egy fasiszta párt. Parlamentben vannak,
és sajnos nagyon nagy a valószínűsége, hogy koalícióra is fognak lépni a kormánnyal, hogyha szükséges, akkor ezek a új fasiszták kormányra is fognak kerülni. Nekik is több tagjukat, több vezetőjüket jelentettem fel. Többek között van Magyarországon egy Magyar Sziget nevű rendezvény. Ez gyakorlatilag egy ilyen fasiszta találkozó. Hitler képeket lehet venni, horogkereszteket, náci karlendítéssel köszönnek. Ezen a Magyar Szigeten is ilyen 10-15, néha 20 000 résztvevő van, és 2 riporter ment el erre a rendezvényre, szerettek volna tudósítani erről. És ezek a magyar fasiszták brutálisan megsértették, fenyegették, gyalázták őket, útszéli módon sértették meg mind a kettőjüket, nem is szeretném felidézni, hogy milyen szavakkal, és kiderült, hogy eme gyalázatos cselekmény mögött a Jobbiknak az egyik vezetője, egy Zagyva Gyula nevezetű férfi van, aki a magyar parlamentben képviselő. Ez a magyar parlamenti képviselő azzal fenyegette meg a 2 riportert, hogy megöli, megerőszakolja őket, és minden mocskos zsidónak, hazátlan féregnek szidalmazta őket. Ebben az ügyben is engem kerestek meg, és vállaltam a 2 riporternek a védelmét, a képviseletét, feljelentést tettem ez ellen a Zagyva ellen, aki végül a vádlottak padjára került, és a Független Magyar Bíróság a végén 100 000 forint pénzbüntetés rótt ki rá. Ha ez a világ másik részén történik, akár Londonban, Berlinben, New Yorkban, ez több év börtönt kapott volna ez a fasiszta. Magyarországon 100 000 forint bírságot kapott. Többször próbáltam így tenni a szélsőjobb ellen, ami végül is a legnagyobb visszhangot váltotta ki, az tavaly májusban történt. Ekkor a magyar kormányzó párt egyik tagja, aki egy vidéki polgármester, úgy döntött, hogy ebbe a vidéki községben, Kereki településen Horthy szobornak kell lenni. Fölállították ezt a Horthy szobrot, ami szerintem egy gyalázat. Én azt gondolom, hogy Horthynak egy demokráciában, jogállamban semmiképp nem lehet szobra. Horthyt nagyon súlyos felelősség terheli, a fehér terror, a második világháború, és hát nyilvánvaló a zsidó törvények, és aztán a zsidóságnak a kipusztítása, deportálása, tehát ez mind szorosan kötődik Horthyhoz. De a magyar kormányzópárt és a Jobbik az úgy döntött, hogy szobor kell ennek a háborús bűnösnek, és hát amikor felállították ezt a szobrot, én 2 nap múlva lementem. Ez Balaton. Balatonnál van, igen, ez egy Balaton melléki község, Kereki, és hát én 2 nap múlva látogatást tettem itt, vörös festékkel összekentem ezt a szobrot, és felírtam rá, hogy tömeggyilkos, háborús bűnös. Illetve hagytam egy levelet saját nevemmel, hogy tiltakozom ez ellen a szobor ellen, és a dédszüleim, a több 100 000 zsidó mártír és minden magyar demokrata, minden magyar tisztességes polgár nevében tiltakozom ez ellen a gyalázat ellen. Nem tudom, hogy mennyire látszik, ez az a kép egyébként, mindjárt mutatom. Ez a fiatal korú Horthy? Nem. Fiatal volt? Ez a Horthy Miklós kormányzó, és ennek egy szobrát felállították, amit én így vörösre festettem, és felraktam rá egy táblát, hogy tömeggyilkos. Hát amikor ezt megtettem, akkor utána gyakorlatilag lehetetlenné vált az életem Magyarországon. Több ezer fenyegető levél, e-mail, telefon,
kijöttek a házunkhoz többször, illetve 2012. május 20-án Budapest kellős közepén meg akart ölni 250-300 ilyen jobbikos, gárdista nyilaslegény. Ez úgy történt, hogy meghívtak egy ehhez hasonló rendezvényre, hogy beszéljünk erről a szoborról, hogy miért festettem össze, és mi a véleményem az egész Horthy rendszerről. És hát amikor ez meg lett Budapesten hirdetve, akkor több száz nyilas jött oda, botokkal, kalapácsokkal, tehát gyakorlatilag meg akartak ölni. És a magyar titkosszolgálat jelentkezett be nálam, hogy ne menjek el erre a rendezvényre. Mondtam, hogy ezt nem tehetem meg, mert magyar demokrata vagyok, és büszke magyar demokrata, és nincs rá okom, hogy ne menjek el. Úgyhogy aztán több száz rendőr is jött, és gyakorlatilag ők mentettek meg. Erről is van egy sajtófotó, ami bejárta a magyar sajtót. Az a pillanat, amikor körbevesznek ezek a nyilasok, és körülbelül 40 rendőr próbál így kimenekíteni a tömegből. Ez az a fotó. Tehát gyakorlatilag a rendőrségnek köszönhetem, hogy egyáltalán túléltem ezt a történetet. Javukra legyen mondva, hogy meg tudtak menteni, nem volt semmilyen sérülésem, ki tudtak menteni ebből a lincselésre készülő csőcselékből, ami egy jó hír. A rossz hír viszont, hogy senkit nem tartóztattak le, senkit nem vontak felelősségre, hogy mit tettek. YouTube-on is fönn van ez a videó, ahogy kórusba 300 ember tombolva kiabálja: mocskos zsidó, megdög lesz. Budapest kellős közepén, és ebben az ügyben engem ugyan megmentett a rendőrség, de felelősségre nem vont senkit. Szintén egy nagyon nagy botrány volt, biztos itt is volt talán róla hír, hogy ez a jobbikos párt, amelyik a parlamentben van, kezdeményezte, hogy a magyarországi zsidókat listára kell venni újra. Gyöngyösi Mártonnak hívják azt a parlamenti képviselőt, ennek a Jobbik nevű neonáci pártnak a tagját, aki a magyar parlamentben fölállt, és azt mondta, hogy minden magyar zsidót listára kell venni újra, mert nemzetbiztonsági kockázatot jelentenek. Amikor ezt meghallottam, ezt a mondatot, abban a pillanatban egy tüntetést kezdtem el szervezni, és másnap aztán több ezren mentünk el a parlament elé, és azt kértem mindenkitől, hogy egy sárga csillagot tűzzön ki. Rajtam is ez a sárga csillag volt, és azt mondtam, hogy kérem, hogy legelsőnek vegyenek fel erre a jobbikos listára. Most már nem vagyok magyar, zsidóként kérem, hogy vegyenek fel erre a listára, büszkén. Vállalom, tessék engem is erre a listára felírni. Ez egy komoly tüntetés volt, nemzetközi sajtó is részt vett, tehát nagyon sokan jöttek el tudósítani, és nagyon nagy megtiszteltetésnek vettem, hogy az itteni nagy példányszámú lap is foglalkozott ezzel a kérdéssel. Majd óvatosan megpróbálom így kihúzni a kamera alól. Biztos rosszul mondom a nevét, Yediot Aharonot? Yediot Aharonot. Aharonot. Yediot Aharonot című lapban is megjelent ez a fotó, amelyen ugye a tüntetésen sárga csillaggal a mellemen és egy táblával a kezemben kérem, hogy vegyenek fel erre a listára. De hát végül a lényeg az lett, hogy magamat tettem fel erre a listára, lélekben, és én, aki 13 éves koromig 100%-os magyar voltam végül is,
Szüleim 13 évesen mondták el családomnak a történelmét, és az, hogy hát mi ugye nem vagyunk mi teljesen magyarok. Szóval én, aki még 13 évesen úgymond 100%-os magyar voltam, amikor megtörténtek ezek a dolgok, akkor sajnos az én lelkemben, ahogy több cikkben megírtam, ez a magyarság, ez meghalt. Tehát én ebből azt vontam le következtetésképpen, hogy nem vagyok magyar, mivel ez a nép, ez gyakorlatilag engem nem védett meg és nem tűrt meg, ezért azt gondoltam, hogy büszkén fogom vállalni a zsidóságomat, és hát ekkor körülbelül egy 7-8 hónapja döntöttük el a feleségemmel együtt, hogy akkor jövünk haza. És hát 2,5 hónapja jöttünk ki, megcsináltuk az alíját. A magyar kormánypárti sajtó útszéli módon gyalázott, mocskolt, gúnyolt ezzel kapcsolatban is. Több olyan műsor volt kormánypárti tévécsatornákon, ahol arról beszélgettek, hogy engem mint egy bűnözőt ki kéne innen kérni, hogy börtönbe jussak a tüntetések miatt, a Horthy szobor miatt és egyéb ilyen koholt vádak miatt. Úgyhogy hát több támadás is ért. Az egyik fajta ugye ezek a fasiszta jellegű lincselési és támadási és fenyegetési kísérletek. A másik fajta támadás, hogy sajnos a kamarám, amelynek 16 évig voltam tagja, 16 évig dolgoztam, mint jogász, a saját kamarám is kizárt végül a tagjai közül, mert azt mondták, hogy ez ügyvédhez méltatlan viselkedés, hogy én vörösre festettem a Horthy szobrot. Hát mondtam nekik, hogy ha ez méltatlan, akkor én nem szeretnék a tagja lenni ennek a kamarának, mert nekem a dédszüleimnek és sok százezer zsidó mártírnak bizony ez a tömeggyilkos volt a közvetve a gyilkosa, és hogyha nem szabad ez ellen tenni, hogyha ezt némán kell tűrni, akkor én nem szeretnék sem a kamarának, sem pedig ennek a magyar nemzetnek a tagja lenni. Úgyhogy a támadásoknak végül is a másik része az az volt, amikor bírósági úton támadtak meg. Például ebben a Horthy szobornak az ügyében a Siófoki Városi Bíróság engem felmentett. Tehát született egy olyan döntés, hogy ez teljes mértékben erkölcsileg pozitív és társadalmilag hasznos tett volt, és ezért nem jár büntetés. Majd ezt követően a Magyar Legfelsőbb Bíróságnak az egyik vezetője, a kúriának az egyik vezetője a sajtón keresztül megüzente, hogy itt bizony másodfokon súlyosabb döntést kell hozni, és ki kell mondani a Dániel Péternek a bűnösségét. Na most ez minden jogállamban egy nonsens. Tehát egy bírósági ügyben egy felsőbb bíró nem adhat ilyen parancsot. Magyarországon ez megtörtént, és mihelyest ez a parancs megérkezett, 2 hét múlva Kaposvári törvényszék jogsértő módon, gyalázatos módon bűnösnek kiáltott ki. 90 napot kellett volna börtönbe töltsek, de hát ezt már nem volt kedvem megvárni, és azt mondtam, hogy én inkább jövök haza, és nem ülök egy magyar börtönben. Úgyhogy Magyarországon, és akkor itt át is térnék a mai magyar valóságnak egy kicsit a megismertetésére. Magyarországon nagyon rossz irányba mennek a dolgok. Magyarországon egy nagyon tekintélyelvű, revizionista és kicsit fasisztoid párt vezeti az országot. Ez a párt a Fidesz. Ez a párt szisztematikusan felszámolja a bíróságnak függetlenségét, ez a párt felszámolja a szakszervezeteket, ez a párt lassan tönkre próbálja tenni a teljes sajtót, csak az a tévé, rádió, napilap maradhat, amely dicséri őket. Tehát gyakorlatilag ez a Fidesz felszámolja a sajtószabadságot, felszámolja a demokráciát, és nagyon sok törvénysértő lépést tesz. Sajnos az Unió
nem a kellő keménységgel lép fel ezek ellen a törvénysértések ellen, de sok ilyen ügy van ma is, tehát többek között a nyugdíjpénztárakat lopták el gyakorlatilag kormányzati módon, de a termőföldeket is ilyen fideszes párttagok kapják meg. Az egész pályázati rendszer korrupt módon működik, tehát csak az nyerhet, aki a Fidesznek leadja a megfelelő százalékot. És hát mindemellett a korrupt és nagyon bűnös gazdasági politika mellett van egy nagyon bűnös egyéb politika, amely pedig azt célozza, hogy Horthy egy nemzeti hős volt, Trianont felül kell bírálni, minden bajról a cigányság tehet, minden bajról a zsidók tehetnek. Tehát egy kicsit visszatér a 20-as évek vége, 30-as éveknek a hangulata, amikor a rasszizmus, a revizionizmus és ez a tekintélyelvű merevség dönt el mindent. Gyakorlatilag megváltoztatták az alkotmányt, egy keresztény fundamentalista új pártalkotmány lett Magyarországon, amely azt rögzíti, hogy itt a kereszténység az egyetlen egy számottevő vallás Magyarországon. Mesterségesen próbálják felszámolni a többi vallást, tehát így meggátolni a működését, és ugyanígy megpróbálnak felszámolni minden más véleményt, amely szembe helyezkedik velük. Tehát mindegy, hogy sajtó, mindegy, hogy egyház, mindegy, hogy szakszervezet, civil szervezet, szisztematikusan meg akarnak szüntetni mindent, és létrehoztak egy nagyon merev, tekintélyelvű, bigott rendszert, ez a nemzeti együttműködés rendszere. Ennek minden második szava az, hogy a magyar. Tehát a magyar lélek, a magyar történelem, a magyar nemzet, a magyarság, itt csak az számít, aki magyar, és aki viszont nem teljesen magyar, vagy baloldali, vagy zsidó, vagy netán meleg, vagy valami más fajta mássága van, az nem nagyon képezi részét ennek a nemzetnek. Az kiesik a jogokból, annak lehetetlenné teszik a működését vállalkozóként, munkavállalóként. Tudni kell, hogy Magyarországon ma a legnagyobb munkáltató az maga gyakorlatilag az állam. Tehát rengeteg ilyen közmunkás, kényszermunkás van, akik embertelenül kemény munkát végeznek, havi 47 000 forintért. A 47 000 forint, ugye, hogyha átszámoljuk, ha jól számolom, nem éri el a 700 sékelt. Havonta 700 sékelből kellene megélni Magyarországon, de még ezt a kényszermunkát is csak azt kapja, aki abszolút a Fidesz mellett van. És hogyha nem a Fidesz mellett van, vagy baloldali, vagy cigány, akkor egész megyékben szinte nincsen munka. Ez ma már addig vezetett, hogy több mint 500 000 magyar menekült el újra. Többen menekültek el az Orbánizmus elől, mint amennyien az 56-os forradalom után. Tehát a mai napig már többen menekültek el. Több mint 500 000 magyar polgár döntött úgy, hogy külföldre megy, nem bírja ezt tovább. Ma Magyarország gyakorlatilag úgy néz ki, hogy 2,5-3 millió fideszesnek nagyon jó az élet. Egy ilyen 1-1,5 millió jobbikos, az kőkeményen megy el ilyen neonáci, fasiszta irányba. A társadalom többi része pedig nagyon-nagyon nehéz szituációba került. Nincs munkája, kilátása nincsen, és hát sorba rombolják le a jogokat is. Mondtam már egy mondatot, hogy a bírói függetlenséget számolja fel a Fidesz. Például úgy, hogy a főbíró az egyik fideszes politikusnak, Szájernak a felesége lett. Tehát a legfőbb bíró egy fideszes pártpolitikusnak a felesége, Szájerné Handó Tünde, aki gyakorlatilag minden témába dönt. Például ő dönti el, hogy melyik ügy melyik bíróságra kerül. A Fidesz tömegesen váltja le a bírókat, és nevezi ki a Fideszhez közel álló, a párthoz teljesen hűséges új bírókat.
Gyakorlatilag az ügyészség már teljesen nekik dolgozik, Polt Péternek hívják a legfőbb ügyészt, ő gyakorlatilag a Fidesznek egy ilyen házi párttagja, tehát semmi köze a függetlenséghez, semmi köze a korrekt döntésekhez. Tehát a Fidesz gyakorlatilag az igazságszolgáltatást maga alá gyűrte. A másik, ami nagyon fontos, és nemzetközi téren is nagyon komoly problémákat vet fel, az a sajtószabadsággal szembeni tettek. Nem tudom, hogy itt volt-e hír a Klubrádió, vagy hogyha nem tudnak róla, akkor röviden mesélek. Ez egy demokratikus, nagyon korrekt, független rádióadó. Ez gyakorlatilag a Fidesz 2 éve mindent megtesz, hogy tönkretegye, hogy valahogy elvegye tőlük a sugárzást, lehetetlenné tegye a működést, tehát mindent megtesz azért, hogy aki más véleményt mond, az ne tudjon véleményt mondani. Úgyhogy jelen pillanatban sajnos úgy tűnik, hogy Magyarország megint megismétli egy kicsit a múltnak a bűneit. Jelen pillanatban úgy néz ki, hogy a nép az egy bénultságban van, nem tud tenni ezzel szemben, és gyakorlatilag a kormányzó párt, a Fidesz annyira átszőtte a gazdaságot, közigazgatást, a sajtót, mindent, hogy csak az van, amit ők terveznek. Tehát amit ők szeretnének, az úgy is lesz, és velük szemben nincs vélemény, velük szemben nem lehet tenni semmit. A másik nagyon nagy baj, hogy az a korrupt, tehetségtelen gazdaságpolitika oda vezet, hogy tömegesen szegényednek el a magyarok. Vidéken, Baranyában, Borsodban, Szabolcsban iszonyú nagy a szegénység, és bizony a lakosságnak egy része bűnözéshez is kell, hogy nyúljon, mert nem tud fűteni, nem tud enni, és bizony elmegy tyúkot lopni, meg tesz ilyen kisebb-nagyobb büntetőjogi lépéseket. És hát a másik, ami ebből fakad, hogy a szélső jobboldal folyamatosan megerősödik ezért. Nagyon sok magyar azt mondja, hogy a cigánybűnözés miatt, a tyúklopások miatt van ilyen nagy baj. Nem azért, mert a korrupt kormány mindent ellop, hanem a cigánybűnözés miatt. És mivel a Jobbik nevű párt ezt a zászlajára tűzte, ezért nekik a népszerűségük rohamosan nő. Ma Magyarországon 35 év alatt a legnépszerűbb párt a Jobbik. Tehát a fiatalok körében már az első helyen van, a teljes népesség körében a második helyen. És sajnos, hogyha tovább növekszik a népszerűsége ennek a jobbikos társaságnak, akkor szinte bizonyos, hogy koalícióra kell lépni a Fidesszel, tehát közösen fognak onnantól fogva kormányozni, ami azt jelenti, hogy ilyen neonácik kormánytagok lesznek. Például az az ember, akinek mondtam a nevét, Zagyva György Gyula, akiről ugye meséltem, hogy fenyegette meg, hogy gyalázta meg ezt a 2 riportert, ő is lehet, hogy kormánytag lesz. Tehát egészen elképesztő, hogy hova fejlődnek ezek a dolgok. És hát olyan nemzetközi visszhangot kiváltó dolgok történtek, hogy ez a Jobbik nevű párt, illetve ez a Magyar Gárda, ami a mai napig működik, falvakat megszállt napokra. Van egy magyar település, az a neve, hogy Gyöngyöspata. Így Gyöngyöspatán nagyon sok cigány él, és gyakorlatilag a gárda megszállta ezt a települést, fenyegette a cigányokat. A végén nemzetközi segítséggel ki kellett menekíteni ebből a községből a cigányokat, hogy nehogy polgárháború legyen, vagy lincselés. De a magyar kormány, a rendőrség hetekig tűrte, hogy egy falut megszáll egy civil, de katonai jellegű erő. Tehát egész egyszerűen körbevették a falut, sértegették a cigányokat, volt, akik megütöttek, leköptek, fenyegettek, és hát ebből egy hatalmas nemzetközi botrány lett. Aztán ez az eset nagyon hasonló módon a Cegléd nevű községebe is megismétlődött, ahol ugyancsak ezek a neonácik egyelőre a cigánysággal szemben egy ilyen terrort követtek el, de én azt gondolom sajnos, hogy rövid időn belül
zsidósággal szemben is lesznek ilyen lépések. Tehát már több ilyen tüntetés volt, több ilyen demonstráció, amiről ugye meséltem, hogy az életmenetével szemben akarták ezt az agygázt rendezvényt. Itt még közbelépett a magyar rendőrség. Kérdés az, hogy közbe tud-e majd lépni, ha már a Jobbik esetleg koalícióra lépett a Fidesszel. Ha már esetleg jobbikos miniszterek vannak a kormányban, akkor nem biztos, hogy közbe tud majd lépni, vagy közbe szeretne lépni a magyar hatóság. Tehát azt gondolom, hogy Magyarországon nagyon nagy a baj. Azt gondolom, hogy további 100 000-ek fognak menekülni az országból. Azt gondolom, hogy a gazdaság teljesen tönkre megy Magyarországon. Tehát ez a korrupt, a pártkassa által vezényelt gazdaság, ez nem fog működni sajnos, és kényszermunkásokból nem lehet működtetni gazdaságot, és azt gondolom, hogy tömeges lesz a menekülés Magyarországon. A másik, ami egy fideszes trükk, ez a határon túli magyarságnak a felhetszelése. Ugye ők most megadják az állampolgárságot, de ennek az ára az, hogy majd azt várják, hogy szavazzanak rájuk ezek a határon túli magyarok. Felvidékiek, kárpátaljaiak, az erdélyiek szavazzanak majd a Fideszre. Azt gondolom, hogy ez is egy nagyon méltatlan dolog. Mert ők erre most milliárdokat költenek el, rendezvényeket szerveznek, csomagokat adnak, pénzbeli támogatást adnak, miközben Magyarországon tombol a nyomor, emberek nem tudnak enni, nem tudnak fűteni, nem jut nekik gyógyszer, a Fidesz pedig pénzen szavazatokat vesz a határon túl. Nagyon úgy néz ki, hogy több 100 000 ilyen szavazat lesz mellettük, és nyilvánvaló, hogyha az egyik oldalról rájuk szavaznak a határon túliak, a demokraták pedig 100 000-ével menekülnek el az országból, akkor bizony sokáig fog tartani ez a történet. Akkor nagyon nagy lesz a hatalma ennek a fasizálódó jobboldalnak, és nagyon sokáig nem lehet változtatni ezen az egész helyzeten. A kérdés az, hogy a nemzetközi közvélemény, például az Európai Unió és más szervezetek meddig tűrik ezt. Én azt gondolom, hogy hosszú távon ezt nem lehet tűrni. Én azt gondolom, hogy ha Magyarország ezt teszi, és megint errefele halad, akkor veszélybe kerül majd az uniós tagsága, és azt gondolom, hogy a teljes joggal indítanak ellene kötelezettségszegési és egyéb vizsgálatokat, ezek szükségesek is. Egyrészt a korrupció miatt, másrészt pedig azok miatt a tettek miatt, amellyel a jogbiztonságot teszik tönkre. Mert túl azon, hogy vannak ezek a fasiszta, rasszista szélsőségek, de vannak mondjuk olyan különböző törvénysértő lépések, hogy visszamenőleg egy adót vezet be a Fidesz. Visszamenőleg. Tehát most mondja meg, hogy január 1-től vissza mondjuk egy adott vállalkozónak 5%-kal többet kell fizetni. Tehát nagyon sok olyan törvénysértés van, amely miatt a külföldi tőke, a nemzetközi tőke elkezdett menekülni Magyarországról, mert a jogbiztonság nincsen meg Magyarországon. Egyrészt a pályázati rendszer korrupt, tehát nem lehet nyerni szabályosan megfelelő pályázattal, mert az nyeri a pályázatot, akire a Fidesz rábög. Ez jelen pillanatban egy Simicska Lajos nevezetű ember, a cégcsoportjának a zászlós hajója meg a közgép. Ez a Fidesznek a pártkasszája. Magyarországon az összes állami megrendelés, beruházás, útépítés, fejlesztésnek a többségét ez a cég nyeri. Tehát gyakorlatilag a Fidesz magának adja ezeket a megbízásokat, aki pedig nem a Fideszhez tartozik, annak lehetetlenné válik a helyzete. De nem csak, hogy megbízást nem kap, de még el is vesznek tőle dolgokat. Például a földpályázati rendszeren csak Fidesz közeli párttagok nyertek. Szélsőséges példa volt, hogy Orbán Viktornak a feleségének a műkörmöse több 100 hektárt nyert, életében egy kapát se látott, de ő volt az a stróman, ő volt az a megbízott, akin keresztül
elvették a parasztgazdáktól a földet, és átadták ennek a csapatnak. Ennek a vége az lesz, hogy Magyarországon egy feudális nagy birtokrendszer jön létre, amit pár száz abszolút a Fideszhez tartozó vállalkozó birtokol, és mindenki másnak dolgozni kell nekik havi 47 000-ért. Tehát ennyi jut a magyar parasztnak, hogy elmehet dolgozni gyakorlatilag ingyen. Most a napokban zajlott le egy másik ügy, nem tudom, hogy itt volt a híre, a trafikmutyi. Ez megint hasonló, mint a földpályázat. Minden trafikostól elvették a trafikjogot, megvonták egyik napról a másikra. És csak azt kaphatta, aki a Fidesznek beadja a megfelelő százalékot. Tehát felosztották újra a földeket, a trafikokat, de sorba mindent. Ami volt valahol, azt mondják, hogy vége, el kell szedni, és a saját párttagjaiknak juttatják az egészet. Tehát Magyarországon több szempontból is nagyon súlyos jogilag a helyzet. Egyrészt ezek miatt a korrupciós cselekedetek miatt, amelyek mondjuk ki köztörvényes bűncselekmények. Az, amikor